Üdv! Az a helyzet, hogy nem készültem interjúra, és ez így elég ciki. Nem kezdhetnénk előről? Szóval, most biztos csodálkozol, hogy én egy beszélő macska vagyok. Az a helyzet, hogy én nem vagyok átlagos macska. Egyszer talán majd elmesélem a történetem, de most egy sokkal fontosabb feladatot kaptam. El kell mondanom, hogy mi várható a csatornán. Amihez nincs is kedvem, de ez a bolhafészek már elindította a felvételt, leállítani meg nem tudja. Szánalmas. Na jó, megteszem. A csatornán maradnak a tech bemutatók és a gameplayek is, de jön két új dolog. Az egyik egy craftolós sorozat, amiben reprodukáljuk a szolgám reprodukálja a játékok és filmek legjellegzetesebb tárgyait, és mindenfélét craftol. Az előzetest vág be ide. Ezen kívül a fő attrakció. Én vagyok. Az én feladatom lesz elmondani azt, amit sokan nem tudnak, természetesen nem az alvási szokásaimra gondolok, bár arról is tudnék mesélni. Na, nekem ebből ennyi elég is volt, megyek vissza. Mi az, csahos? Ez meg mi? Nagyon vicces. A lényeg, hogy jönnek az újdonságok, úgyhogy iratkozzatok fel, mert aki lemarad, az kimarad.